Jó estét kívánok, köszöntöm az Együtt magazin nézőit. Érdemes lesz ma este is velünk tartani, érdekes témákkal készültem. Az egészség kapta a főszerepet múlt héten városunkban. Több ezren kaphattak képet testük állapotáról Fehérvár legnagyobb szűrőnapján. Kígyózó sorokban álltak a szűrőnapra érkezők. Minden évben nagy érdeklődés övezi a város legnagyobb prevenciós egészségügyi rendezvényét. Az önkormányzat és a Fejér megyei Szent György Egyetemi Oktatókórház hagyományosan szervezi meg ezt a napot a lakosság érdekében. Én úgy gondolom, hogy évekkel ezelőtt egy hagyomány teremtődött Székesfehérváron a szűrőnapok kapcsán, jelesül a mai nap kapcsán is. A jelentősége az, hogy mindnyájunk szervezetében ott lakozik valami pont, ezt úgy hívják, hogy locus minoris rezisztencia, valamiféle gyenge pont az ellenállásban, ami támadhatóvá teszi a szervezetünket, és a rizikófaktorok ezt előbb-utóbb megtalálják. Nekünk az a feladatunk, hogy ezeket a rizikófaktorokat időben felfedezzük, és az a feladatunk, hogyha betegséget észlelünk, időben gyógyítani tudjuk, hiszen a célunk az teljesen egyértelmű, a mostani középkorúak és az idős generációnak szeretnénk minél több aktív, egészségben eltölthető, aktív létet biztosító életet, ebben támogatást adni, hogy így tudják élni az életüket, a fiatalok pedig, a felnövekvő generáció pedig egy olyan egészséges generáció kell, hogy legyen, akik már ebben a szellemben élik az életüket, és nyilvánvalóan az a célunk, hogy sokkal kevesebben betegedjenek meg, sokkal kevesebb rizikófaktor tudja ezt a kártékony hatását kiváltani a szervezetre. Én úgy gondolom, hogy ez több évtized munkája, mire ennek be fog érni a gyümölcse, de most már lassan egy évtizede jelen napot is tartjuk, úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenképpen elindultunk egy úton, és ha már lehetőségem van rá, én szeretném megköszönni a munkatársaimnak, akik ebben a küldetésben részt vesznek, hiszen ez nélkülük nem működne, nem jöhetne létre, és természetesen kötelessége a vezetőjüknek, a munkatársuknak elsőként mindig megköszönni azt a fajta odaadó, gyógyítói hitvallást, amit a mai napon is biztos vagyok benne, hogy bizonyítani fognak, és sokunk hasznára fog válni. Mik azok a főbb betegségtípusok, amiket itt azért ki lehet szűrni? Tehát mi az, amire ilyen tesztek alapján lehetőség van? Nyilván vannak labor szűrési lehetőségek, a legtriviálisabbak nyilván vércukor, koleszterin és társai. Mindenfajta külső kártékony hatás szűrése, például itt ugye élen járnak a bőr megbetegedések, nyilvánvalóan melanóma szűrés, a kardiovaszkuláris, tehát kardiológiai problémák, magas vérnyomás, testzsír összetétel, ortopédiai problémák, légzőszervi problémák, és a végtelenségig, nem a végtelenségig, de sokáig sorolhatnám természetesen, nem szeretnék rangsort állítani, de én úgy gondolom, hogy mindenre van szűrési lehetőség, ami ma reálisan veszélyezteti azt, aki ebben a világban él. A szűrőnapra érkezőket közel 140 kórházi szakember segítette a vizsgálatok alatt. A betegségek felszínre kerülése érdekében nézték többek között a laboradatokat, például a vércukor és koleszterin szintet, légzőszervi kapacitást, a csontsűrűséget, de akár stresszűrésen is részt vehettek az érdeklődők. A szűrőnap elsősorban a megelőzésben játszik fontos szerepet. Ez az elsősorban az ingyenes szűrővizsgálatokról szól és a megelőzésről, tehát hogyha valakinek valamilyen gyanúja van, vagy problémája van, akkor érdemes eljönni és egy ilyen ingyenes szűrést elvégezni. Az anyaegy vizsgálaton keresztül a bőrgyógyászaton át szemészeti szűrés, készszebéset, mozgásszervi szűrés, szájüreg vizsgálat is lesz, vértnyomás, koleszterin szint mérés, csontsűrűség mérés, tehát nagyon-nagyon sokféle vizsgálattal készültek a Fejér megyei Szent György kórház munkatársai, illetve az egészségfejlesztési irodától is jöttek három vizsgálattal. Ez a COPD szűrés, amit csinálnak, testtömegösszetétel, illetve a mentálhigiéniás szűrés, illetve hát az OMS-nek is itt vannak a szakemberei, és újraélesztési tanácsokat és bemutatót tartanak folyamatosan. Ez már nem az első alkalom, hogy ez a szűrőnap megrendezése kerül. Mit lehet tudni a résztvevők számáról, mekkora nagy számban lehet gondolkodni? Ez idén már az ötödik alkalom és a negyedik, hogy itt a csarnokban kerül megrendezésre. A tavalyi adatok alapján ilyen 2500 körüli szűrést végeznek el ebbe a pár órában a szakemberek. Az ő számuk pedig az idei évben 140-re tehető, aki egészségügyi szakemberként jelen pillanatban itt dolgozik a szűrőnapon. A tavalyi évben egészen pontosan 2461 szűrésünk volt. Én a koleszterin cukorra és egy masszázsra
mert volt a Richter egészségnap, ott is voltam, ott csak koleszterinmérés volt, és ott 5 egész volt, nagyon jó. Akartam menni ilyen érvizsgálatra, azt mondták, hogy menjen innen. De kíváncsi vagyok, én egészségesen élek, szeretem tudni, hogy mi az értékem, hogy továbbra is, hogy étkezzek, egyebek. Mire ad lehetőséget itt ez a stand, mi az, amit itt megmérhet magán az ember? Ez az egészségfejlesztési irodának a standja, ami szeptemberben kezdte meg a működését. Egy COPD mérést végzünk itt, ennél a gépnél testösszetétel mérést végzünk, és a kolléganők mentálhigiénés tanácsadást végeznek. Mi az, amit megmutat ez a gép a testösszetételt tekintve? Ez egy nagyon érdekes gép. Általában sportolóknál kezdték el, mert ez az izomzatot, a testzsír szegmenteket, illetve a vízetartalmat mutatja a szervezetnek, és ez nagyon jó alap ahhoz, hogyha valaki fogyókúrázni szeretne, izmot szeretne építeni, edzeni szeretne, megmutatja, hogy miből mennyit kell leadni, mennyit kell felszedni. Pár perces méréssel egy egészen hosszú távú, ehhez már csak egy dietetikus, egy mozgásprogram kell, és egy nagyon jó hízó, fogyókúra, izomépítés, bármi elképzelhető. Miért gondolta, hogy fontos lenne itt részt vennie? Hát többek között azért, mert nem, tehát, hogy van szabad időm rá, a másik azért is, mert hát nem kell külön egy STK-be elmennem egész napomat, külön egy időpontot kérni ilyen szempontból, meg hát a legfontosabb az, hogy tudjam a egészségem állapotát. Milyen értékekre a leginkább kíváncsi? Hát én egy jobban a amivel problémám volt a mozgásszervi problémáimmal, meg nem tudom, a urológia, ami a férfiaknak egyik legfontosabb, vastagbélráknál is voltam már eddig. Aztán nem tudom, hogy lényegében ezeken a dolgokra vagyok kíváncsi jobban, a férfi betegségekre inkább. Hát persze, mivel az vagyok, hogy hogy olyan szempontból, hogy a férfiak egy kicsit az nem annyira veszik előnybe ezeket a dolgokat, mint a nők egy emlőszülés. Én szerintem nekünk ugyanolyan fontos ez a része. Mire van lehetőség itt ennél a pultnál? És itt jelenleg vércukrot mérünk, a következőnél koleszterin szint és vérnyomás mér, és a koleszterin szintnél nézzük a húgysavat is. A vércukorszintnél, hogyha a vércukorszintet nézzük, az előző úrnak ugye azt mondta, hogy tökéletes vagy, hát jó. Mi az érték határ, ami belül mozog? 3,9 alatta már hipoglikémiáról beszélünk, hát olyan 7,1 felett, nyilván most ebéd után vannak az emberek, így egy kicsit emelkedett, így megkérdezzük, hogy ebéd után vannak-e, vagy mit ettek. Tehát ilyen 7,1-ig teljesen normális, de mi most még ilyen 8,7-est is mondhatunk ebéd után. Ilyenkor, tehát fontos, hogy éjgyomorra, de délutáni órákban ez nem kivitelezhető, hogy éjgyomorra érkezzenek. Hogyha ez a 8 körüli érték mérődik ezzel a műszerrel, akkor mi a teendője annak, akinek ezt mérik? 8 egész körüli? Van olyan, aki már cukorbeteg, hát érdemes elmenni orvoshoz, de ez még csak egy enyhén emelkedett érték. Tehát meg szoktuk kérdezni, hogy cukorbetege. Tehát ugye a cukorbeteg, akkor lehet, hogy gyógyszermódosításra van szükség, de hogyha még nem ismert cukorbeteg, akkor érdemes diabetológust felkeresni. Erre a tudókapacitás mérés köztem, speciálisan csak erre vagyok kíváncsi. Ez milyen mérést takar, mert én nem nagyon ismerem? Hát volt az előbb egy ilyen oxigén szaturáció mérés, meg pulzus mérés, és utána fújni kell egy másik műszerbe, és ott a tüdőkapacitást, a légzés sebességet, egyebeket felmérik. Csontsűrűséget mérünk itt ezen a ponton, sarok Nexa készülékkel, amit a Humán Szolgáltató Intézet bocsájt most a lakosok részére használatba. Egészen pontosan mit lehet vele megmérni ezzel az eszközzel, és hogyan történik maga vizsgálat?
csontsűrűséget mérünk, igazából a normál és a kóros értéket tudjuk ezzel kimutatni. Ha valakinek normál értéke van, annak nagyon örülünk, de sajnos nagyon sok embernél csontsűrűséget, vagy legalábbis oszteopéniát, az első lépcsőfokot a csontsűrűség felé tudjuk, vagy mérjük. Ugye ez elsősorban a nőknek a betegsége, különösen a klímax után, amikor már nincs hormonális védelem. Ez nagyon jó, hogy ezt a vizsgálatot meg tudjuk csinálni, én úgy gondolom, a lakosok részére, hiszen itt kötetlenül a saját szabadidejükben tudjuk ezt elvégezni, és mindenféleképpen a csontok állapotáról felvilágosításhoz, illetve egyfajta eredményhez jutnak a lakosok. Ha itt olyan értéket mérünk, akkor mi azt javasoljuk, hogy a családorvos keresse föl azzal az eredménnyel, amit mi adunk, és a családorvos reumatológushoz ad beutalót, aki ha szükségesnek találja, akkor egész test DEXA vizsgálatra elküldi a pácienst. A rendezvényen minden megvizsgált személy egy papíron kapta meg az eredményeket. Abban az esetben, ha eltérést tapasztaltak a szakemberek, a házi orvosi vagy a szakrendelő felkeresését javasolták a pácienseknek. Hagyományteremtő szendékkal szervezett jótékonysági futást a Dávid Kornél Kosárlabda Akadémia. Fehérvári sportolók futottak együtt a Bregyó közben felnőttekkel, gyerekekkel a támogatott alapítvány javára. A sport összeköt. Ezzel a szlogennel szervezett a Dávid Kornél Kosárlabda Akadémia Alapítvány jótékonysági futást pénteken délután. Az őszi futás kezdeményezettje a Teljes Élet Szociális Alapítvány volt, mely Söréden tábort működtet mozgás és halmozottan sérült fiatalok számára. Teljes Élet Szociális Alapítvány 1984-ben kezdte el működését, amikor is lelkes önkéntesek elkezdtek táboroztatni Söréden fogyatékkal élő fiatalokat, akkor még egy-két turnus volt, aztán ez kibővült, az idei évre már 8 turnus van egy nyáron. Fogyatékkal élő fiatalokat táboroztatunk. Mindez azért is jött létre, hogy a szülőket kicsit tehermentesítsük, hogy legyen egy kis lélegzetvétel a nyáron, el tudjanak menni nyaralni, pihenni, és közben a gyerekek is jól érezhetik magukat a táborban, és az önkénteseknek is azt gondolom, hogy javára válik egy ilyen táborban részt venni, mert nagyon-nagyon sok szeretetet, energiát kapunk ezektől a gyerekektől. A futásra a sörédi gondozottak is jókedvűen jöttek, hiszen szívesen húznak sportcipőt a fiatalok. Abszolút része az életüknek Söréd, de amikor táboroztatunk, akkor a fix program az a foci. Szinte minden nap kimegyünk a foci pályára, tehát azt lehet mondani, hogy a mozgás az nekik lételemük. Ennek megfelelően próbálok is vendégeket úgy szervezni, akár így a Videótontól voltak már vendégek, Kiskokóék, Nikolicsék még régebben, illetve voltunk már a Puskás Akadémiánál vendégségben, stadion látogatóban, illetve ők maguk is szeretnek vidi meccsekre járni. Tegnap is kint voltak a meccsen, úgyhogy nagy-nagy szurkolók mindannyian, és szeretnek is focizni. A kosárlabda és az alapítvány nem csak ugye a kosárlabdában és a fiataloknak a nevelésében próbál segíteni, hanem minden olyan társadalmi rendezvényben szeretnénk sokkal jobban előrelépni. Ez már egyébként régi tervünk volt, ez nem új keletű terv, amiben meg tudunk mozgatni embereket, meg tudunk mozgatni más szervezeteket, más sportágakat, és összefogva tudunk segíteni az arra rászulóknak. Hát az ötlet az azért mondom nem új keletű, mert külföldön, Amerikában ez rendszeresen látja az ember, és láttam és megéltem, és szeretnénk ugye régebben is előfordult ilyen, de most egyre gyakrabban szeretnénk az ilyenekben részt venni, és ezért is szerveztük ezt a futást, ezt a jótékonysági futást, úgyhogy remélhetőleg, hogy egyrészt mindenki jól fogja magát érezni, másrészt pedig az a cél, hogy összegyűjtsünk egy olyan összeget, amivel tudunk segíteni a rászulóknak. A Teljes Élet Szociális Alapítvány 150 fiatalt táboroztat nyaranként. A kezdeti egy csoporthoz képest ma már 8 turnussal működik a tábor, és hetente 16-18 rászorulót is fogadnak, akikkel 25 önkéntes segítő foglalkozik.
A jótékony kezdeményezéshez természetesen Székesfehérvár önkormányzata is csatlakozott. Külön nagy öröm, hogy a Sportál egy nagyon fontos szociális cél támogatása mellé, ezzel is bizonyítja, hogy a sportnak milyen közösségformáló ereje van, és hát így mögöttem világosan látszik, hogy negyed óra múlva indul a futás, de már most is nagyon sokan vannak. Én azért örülök, hogy hát a fiatalokat egyrészt arra neveljük ezzel jó sportolni, hogy jó közösséghez tartozni, és jó ezen közösségen keresztül másoknak segítséget nyújtani. A város, ha jól tudom, szinte hozzájárul most ehhez a nemes célhoz, nem csak az zöld gesztusként itt van a polgármester. Igen, egyrészt magát nyilván a helyszínt biztosítjuk az ehhez kapcsolódó technikai feltételeket a rendezvényhez, illetve egy 100 000 forintos támogatással azt az alapcélt, hogy a sörédi tábor tudjuk támogatni. Azt gondolom, hogy egy nagyon jó hírű, nagyon szép hagyományokkal rendelkező tábor. Itt akik már sokszor részt vettek rajta, megkérdeztem, hogy érzik magukat, azt mondták, hogy nagyon-nagyon jó. Én bízom benne, hogy nagyon sok turnus támogatását lehet most itt ma délután összegyűjteni. A pénteki jótékonysági futáson több száz gyerek, szülő és számos sportegyesület is részt vett. Meghívtunk 8 társegyesületet, akik nagyon lelkesen csatlakoztak a kezdeményezésünkhöz. Egészen az U8-as korosztálynak is vannak futamaink, ők a belső 400-as pályán fognak 3 kört futni. U12-es korosztálytól U14-ig a külső 600-as pályán futnak 3 kört, és U16-tól a felnőtt korosztály ugyancsak marad a 600-as pályán, őnekik pedig 4 kör lesz a táv. Nem annyira a futás itt a lényeg, hanem az összefogás és a segíteni akarás. Ezúttal 530 ezer forint gyűlt össze a jótékonysági futáson. A programot azonban a szervezők hagyományteremtő céllal hívták életre, így várhatóan jövőre is futhatunk egy jót a sörédi gyerkőcökkel. A 35. születésnapját ünnepelte a Los Andinos zenekar. Az Andok zenei világából táplálkozó formáció a Felsővárosi Közösségi Házban adott nagy sikerű koncertet, ahová természetesen mi is ellátogattunk. Felsővárosi Közösségi Ház zsúfolásig megtelt a 35. születésnapját ünneplő Los Andinos együttes koncertjére. Tárnok Ákos és barátai, a latin-amerikai zene magyar átörökítői fergeteges hangulatú estén hozták el az Andok népeinek utánozhatatlan ritmusait. Amikor szakképiskolások voltunk, és akkor megláttam a televízióban, hogy zenének ilyen zenét, megtetszett, visszamentem a téli szünetről, és mondta, srácok, zenéljünk ilyen zenét. És ez 1982-ben volt. Aztán elkezdtünk zenélni, elmentünk a Köfém lakóterpre, ott találkoztunk Hugo Romero Navarroval, csilei barátunk, aki rengeteg mindenbe segített, és 1983-ban állt először színpadra a Los Andinos a diáknapokon. Tehát innen 35 év. Rengeteg minden. Az a kezdeti lelkesen a semmiből próbáltunk valamit csinálni, azt se tudtuk, hogy melyik, miért ekvádori zene, miért perui zene, melyik együttes játszik jól. Csak szinte először csilei zenekarokat hallottunk, mert sok csilei ért akkor Magyarországon. És ahogy kezdtünk belemerülni, egyre jobban tágult a világ. Persze akkor még nem volt ilyen világhálom, mint most, hogy sok mindent látni. Így aztán óriási dolog volt, amikor 1989. decemberében, karácsony után felültünk a repülőre, és Ekvádorba megérkeztünk. Ekvádor volt az ország, ahol legelőször eljutottunk. Rendvai Tibor negyedszázada kötődik az együtteshez, olyan pillanatokat élt meg, amelyek máig elkísérik. A Los Andinos folklór mára kihagyhatatlan a zenei repertoárjából, hiszen ez az a muzsika, ami különleges, egyedi hangzásával segít a bánatban, tetézi az örömet. Számomra ez talán olyan 23 évről szól, vagy talán 25-ről lehet, amióta én a zenekarban vagyok, tehát nem voltam ott a kezdetekkor, de hát mindenképpen ez egy nagy dolog, hogy eddig eljutott a zenekar. És próbáltunk úgy válogatni dalokat, hogy ebből a 35 éves időszakból hát olyan reprezentatívabb dalok megszólaljanak, amik egy-egy korszaknak a közönség kedvencei voltak. Lorito, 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 Lorito
Kis László az első pillanattól kezdve ott volt az alkotói bázispontok valamelyikén, megidézve a perui, ekvádori és bolíviai népi kultúra misztikus gyökereit. Ez a 35 év ugye meglátszik a zenekar tagjain is, nem lettünk fiatalabbak, viszont ugyanolyan gyermeki lelkesedéssel tudunk a szlannok zene fele nyílni, és gyakorlatilag, hogyha így összejövünk a próbán, akkor nem 50 évesek vagyunk, és nem 45 évesek, hanem 10 éves útjók, akik a zenének alárendelnek mindent arra a kis időre. És nem csak a próbára, hanem erre a ma esti koncertre, és reméljük, hogy ez érződni fog a közönség is. Csikos Péter a népszerű Csipike csak nemrégiben csatlakozott a formációhoz nagybőgőjével, de ismerve őt, aki szinte valamennyi népi kultúrát, zenét ötvöző és őrző fehérvári csapatban megfordult, már is otthonra talált a Los Andinosban. Én újoncként vagyok a Los Andinos zenekarban, illetve már pár koncerten túl vagyunk, de én ebbe a 35 éves képbe úgy nem élek bele, mint veterán. Szerintem, mondtam az Ákosnak, hogy ennek most megint nagy jövője lesz. Nem sok ilyen zenekar, konkrétan nincs, illetve nem hallottam ilyen zenekarról, és hát ahogy lehet látni, nagyon tetszik az embereknek. A koncert részeként Tárnok Ákos a zene mellett a közönséggel megismertette a kezdetek nehézségeit, megosztotta hallgatóságával azt a semmihez sem hasonlítható alkotói utat, amely elvezetett a 35. születésnapjukig. Kedves nézőink, ez volt már az Együtt magazin. Én köszönöm megtisztelő figyelmüket, hogyha tehetik, tartsanak velünk továbbra is. Jövő héten pedig a megszokott időpontban újra várom majd Önöket. Viszontlátásra!